Élnek és hiszek a végtelenben, ha rájuk nézek, elhitem neki, örökké állnak és hittem nem lehetnék, a brünkre a földek az égre felérnek, a hegyekre zapankol ered, az, hogy jövő szivonású vagy nem fölöröklöm vérembe. A faszom se tudja ki marad én feled, borul az otthon, szintúlik a családom, nincs jelentve, most már látom az anyámon. Kindenek maradok a házban, a kimaradásban vagyunk, van pénz, vissza vagyok ott. Szétszórt vagyok, de során vannak napon, forrátok izomnak, szanyos faszom testvér. Én vagyok a férfi a házban, mindjárt akarom érni meg. A valamilyen mennél kell menni, csinálja, de hajjéra! Minden a pár, a félig élnek és hiszek a végtelenben, ha rájuk nézek, elhittem neki, örökké állnak és hittem nem lehet véges soha csak. Büszke vagyok, mert én tudom, te vettél, megvédtél, nyitottál, nem tettél, nyitok a forintból, de bevettél. Régen azt kértem, hogy ne legyen, most nem megy még, nekünk rossz, neked sír, minden szaromat, amit akarok feledni.